Lukács evangéliuma 9. részéből, a 10-es verstől olvassuk az igét a 17-es versét. Visszatérvén pedig az apostolok elbeszélének néki mindent, amit cselekedtek, és azokat maga mellé lévén elvonul a magánosan Becséda nevű városnak puszta helyére. A sokasság pedig ezt megtudván követi őt, és örömmel fogadván őket szól a nékik az Isten országáról, és akinek gyógyulása volt szüksége, azokat meggyógyítás. A nap pedig hanyatlani kezdett, és a 12 óta őhozzá járulván mondani ki, bocsánat el a sokasságot, hogy elmenvén a körülvaló falvakba és majorokba megszálljanak és eledel találjanak, mert itt puszta helyen vagyunk. Ő pedig mondanék, adjatok nékik ti enni. Azok pedig mondának, nincs nékünk több 5 kenyerünknél és 2 halunknál, hanem ha elmegyünk és mi veszünk eledelt az egész sokasságnak. Mert valának ott mintegy 5000-en férfiak. Mondta pedig az ő tanítványainak, ültessétek le őket csoportokba 50-ivel, és aképpen cselekedének, és leültették valamennyit. Minek utána pedig vette az 5 kenyeret és a 2 halat, a mennybe emelvén szemeit megáldá azokat, és megszegi, és adá a tanítványoknak, hogy a sokasság elé tegyék. Evének azért is megelégedének mindnyájan, és felszedék, ami darabok maradtak körül 12 kosárral. Amen. Amen. Fogadjuk el ezt a szót. Köszöntünk szeretettel mindenkit Isten házában. Hisszük, hogy Isten ma is csodát tesz az életünkben, és megáldja az ételt, megsokasítja azt, és bőségesen ad nekünk a lelki eledelekből. Üdvözölünk át mindenkit, aki így jött Isten házába, hogy ezt a csodát át akarja élni, hogy lelkileg táplálkozni akar, és átvenni az Istentől azokat az ajándékokat. Köszöntjük a vendégtestvéreinket is, akik a nagyfalui gyülekezetből érkeztek hozzánk, a fiatalok, a kedves lelkipásztor testvérünk, Nagy István testvért köszöntjük, ő fogja Isten igéjét hirdetni, és a fiatalok szolgálatát hallgatjuk meg, most a mi fiataljainkkal együtt fognak szolgálni, énekelni és bizonságot tenni. Imádkozó lelkülettel hallgassuk meg ezt a szolgálatokat, kérjük is a fiataloknak a szolgálatát, és majd utána az ige hirdetése következik. Thank you.
Sok szeretettel köszöntök mindenkit, Benedek Noémi vagyok. Én el szeretnék mondani egy történetet, valamit, ami velem történt néhány hete. Egyik este a szüleimmel, vagyis édesapámmal egy kicsit volt egy nézeteltérésünk, amikor nem úgy viselkedtem, ahogy kellett volna. És amikor rájöttem erre, akkor oda mentem, hogy bocsánatot kérjek. És miután bocsánatot kértem, aztán azt mondta édesapám, hogy nem haragszik, mert már megbocsátott nekem. És utána, amikor bementem a szobámba, akkor elgondolkoztam azon, hogy azt írja a Bibliában, Máté 7.11-ben, hogy ha azért ti gonosz létetekre tudtok a ti fiaitoknak jó ajándékokat adni, mennyivel inkább áldati mennyei atyátok jókat azoknak, akik kérnek tőle. Azt értettem meg ebből az igeversből is, meg abból is, ami történt, hogy Isten, hogyha már az ő gyermekei vagyunk, akkor megbocsát nekünk, akkor is, hogyha elkövetünk egy bűntést. Talán néha az a baj, hogy mi saját magunkra annyira haragszunk, hogy már úgy érezzük, hogy Isten sem tud megbocsátani, és úgy szégyellünk oda menni hozzá, hogy újra bocsánatot kérünk, talán egy olyan bűnért, amit már nem első alkalommal követtünk el, pedig Isten meg tud nekünk bocsátani, és ő képes arra, hogy újra újat adjon, és újat kezdhessünk vele, és szeretném elmondani azoknak, akik talán még nem döntöttek Isten mellett, vagy akik már döntöttek egyszer, de eltávolodtak tőle, hogy igenis van lehetőség, mert Isten kegyelmes és irgalmas, és ő maga a szeretet, és a szeretet himnuszában is olvashatjuk azt, hogy a szeretet mindent hisz, mindent remél, mindent eltűr és mindent elfedez. Úgyhogy szeretném kívánni mindenkinek, aki Isten gyermeke, és aki még nem az, hogy tapasztaljuk meg minél többször azt, hogy milyen hatalmas Istenünk van. Amen. Amen. Máté 26. rész, 41. vers.
Virasszatok és imádkozzatok, hogy kísértésben ne essetek, a lélek ugyan kész, de a test erőtlen. Az elmúlt időszakban, egy több hónapja már vizsgaidőszakban vagyunk többen is egyetemisták, és az utóbbi két hétben elég sokat itthon lehettem, hála a Jóatyának, és többen is kérdezték tőlem, hogy na, hogy mentek a vizsgák, hogy sikerültek, és az utolsó vizsga után elmondtam, hogy hát elég jól sikerültek, volt egy-két vizsga, amit halasztottam, de amíg vizsgát megpróbáltam, az mind sikerült. És utólag elmondták többen is, hogy ennek nagyon örülnek, mert nagyon sokat imádkoztak név szerint értem is, hogy a vizsgák sikerüljenek, és az egyetemistákért. És megszégyenül váltam a jó atya előtt, hogy volt egy vizsga, amire nagyon készültem, és nem sikerült. Nem leblokkoltam vizsga közben, és inkább visszaadtam a tételt, nem próbáltam meg. Azt mondtam, hogy halasztok egy hetet. És elgondolkodtam azon, hogy oké, ezt a tételt visszaadtam, de azok a vizsgák, amikre elmentem és leadtam, azok mind sikerültek. És igazából ez nem az én életemben, hanem a jó atya segített át ezeken a nehézségeken. És elgondolkodtam azon is, hogy értem imádkoztak, de én vajon mennyit tettem ezt ebben az évben. Az év elején nagyon buzgón nekirendültem, hogy néhány személyért név szerint imádkozok rendszeresen naponta, és ahogy elkezdődött ez a szesszió, aláphagytam vele, és megszégyenültem az Úr előtt, hogy mennyien kitartottak mellettem, és a többiek mellett is, és én ezt nem így tettem. És szeretném megkérni a testvéreket is, hogy akik rendszeresen imádkoznak személyekért, vagy betegekért, azok továbbra is tegyék, mert az imának igenis nagy ereje van. És a jövő héten lesz két vizsgám, amire még nagyon sokat kell készülnöm. Meg szeretném kérni a testvéreket, hogy imádkozzanak értem, hogy sikerüljenek. Köszönöm. Benedek Melindának hívnak, és azt szeretném elmondani, hogy mi ragadott meg a legjobban a felolvasott igéből. Észrevettem, hogy külön ki van emelve, hogy Jézus a kezébe vette a kenyereket és a halakat, az égre tekintett és megáldotta. Biztos vagyok benne, hogy ezt teljes mértékű hittel tette, és a jó atya meghallgatta a kérését azért, mert hitt abban, hogy ő meg tudja adni, amit kér. Úgy gondolom, hogy sokszor azért nem történnek az életünkben is csodák és egyetrengető dolgok, mert nem hiszünk abban, hogy Isten valóban meg tudja adni azt, amit tőle kérünk. Szeretnék elmondani egy verset, amiben arról van szó, hogy minden lehetséges annak, aki hisz. Lehetetlen. Te azt mondod, hogy lehetetlen, és leereszted a kezed. Csüggetten, fásultan belenyugszol. Ha nem lehet, hát nem lehet. Te azt mondod, hogy lehetetlen. De vagy a szíved, az ajkad, már alig mersz, s kihal belőled minden nagy, hősi lendület. S miattad dúlhat itt a gazság, fertőzhet a bűn, kapzsiság, hagyod, hadd rohanjon vesztébe, dühött őrült a világ. Hát mit tehetnél? Nincs hatalmad, se szó, se vér, se könny, se jaj, se ész, se fegyver, nem segít már se ezer nábob, se arany. Hát legyen mi lehet, ha ég az erdő, kioltja el, és mit ér a gát, ha a tenger kilép medréből s őrültként dobálja magát. Lehetetlen, hát lehetetlen. Már reggel átokkal teli a világ. Szenny, láz, mindenhol már. Lehetetlen megmenteni. Így szólsz, mert hitvány, gyáva vagy, és félelem van szívedben belül, és nem tudod, hogy a hívőnek a lehetetlen is sikerül. Szavára forrás kél a pusztán, a néma szól, a béna megy, manna hull, hegyre hág a tenger, vagy tengerbe lép a hegy. Szeretet lesz a gyűlöletből, a büszke megalázkodik, a kapzsi ingét odaadja, és a kárumló imádkozik. Vizen jársz, tüzön mész át, ha hiszel, s mindez nem mese.
példát beszélnek, s lásd, körülvesz a bizonyságok fellege. Higgy, és minden lehet. Ne esd el csükket fásultan a fejed. Lehet béke, lehet bocsánat, új élet, jóság, szeretet. Ész, fegyver, erő, pénz, ravasság, könyörgés, semmi sem segít. De megmentheti a világot a pusztulástól, a legnagyobb erő, a hit. Amen. Éppen ezért vegyétek fel az Isten fegyverzetét, hogy ellenállhassatok a gonosz napon, és mindent leküzdve megállhassatok.
Vegyétek fel mindenképpen a hit pajzsát, amellyel kioldhatjátok a gonosznak minden tüzes nyilát. Hát régen a katonák a pajzsot főként védelemre használták, és tudom, hogy az igében itt arra akar kitérni, hogy a hit pajzsára ugyanúgy szükségünk van nekünk is, mint a katonáknak volt szükségük a rendes pajzsra. Mert nekünk is ugyanolyan, sőt még nagyobb védelemre van szükségünk a sátán kísértéseivel szemben, mert engem is nagyon sokat szokott még kísérteni, és van, hogy nem tudok megállni. Például a múlt héten is többször volt, hogy elestem, és arra gondoltam, hogy teljesen végtelen vagyok, és talán el is vesztem a hitelességemet. Szeretném arra kérni a testvéreket, hogy imádkozzanak értem, és a fiatalokért is, mert tudom, hogy nem én vagyok az egyetlen, aki ilyen problémákkal küzdni, és aki próbál kilépni a lelki kiskorúságból. Mert valaki azt mondta nekem nem olyan rég, hogy a lelki kiskorúság főként azt jelenti, hogyha többször is belássunk ugyanazokba a bűnökbe, amelyeket az óvemberünk hoz vissza, és amelyek a legnagyobb kísértést jelentik számunkra. Ezért azok ellen kell a legjobban küzdjünk. Hát köszönöm, hogy meghallgattak a testvérek, és hogy ima támogatást fognak nekünk nyújtani. Amen. És tavaly
amikor az evangelizációs hét előtti vasárnap volt, én az imaórán így gondolkoztam, hogy vajon miért van az, hogy nekem ilyen bukácsoló az életem, és hogy ilyen céltalan vagyok, és sokszor nem tudom kontrollálni magam, és nem tudom azt teszem, amit akarok. És hogy így gondolkoztam, magamban azt gondoltam, hogy lehet, hogy nekem nincs üdvösségem. Lehet, hogy csak megtértem, de nem nyertem el az üdvösséget. És ahogy így gondolkoztam, alig telt el egy pár perc, az egyik testvér felén fordult, és azt mondta, hogy Laurent, neked van üdvösséged, az Úr üzeni, nem tudom, hogy neked mire van szükséged, de az Úr ezt üzeni általam, hogy van üdvösséged, de meg kell változni a régi dolgokból. És nekem ez akkor nagyon sokat jelentett, mert én akkor, hogyha ezt nem hallom, és hogyha én abban a gondolattal maradok, hogy nekem nincs üdvösségem, akkor már nem is tudom, hogy most hol lennék. De az Úr kegyelmes is bebizonyította, hogy fontos vagyok az ő számára. És kértem akkor egy igét az Úrtól, hogy mutasson nekem egy célt, egy irányt, amit kell tennem, és kaptam is egy igét, a Joel proféta könyve 3. rész 13. vers. Elszintek néki a sarló, mert megérett az aratni való. Jeltek el, tabosatok, mert tetézve akád, ömölnek a sajtók, mert megsokasult az ő gonoszságuk. Ez az ige, ez itt, ha végigolvasjuk az egész részt, ez egy ítélet, de nem csak. Az aratás az nekünk lehet jó, vagy lehet rossz dolog, lehet jó hír, vagy lehet rossz hír, és ez rajtunk áll. És gondoljunk bele, hány ismerősünk van, akik nincsenek megtérve, akik nem ismerik az utat. Mi vajon ezt a mezőt, ezt az aratni való mezőt, ezt mi aratjuk? Igyekszünk arra, hogy az Úr igéjét hirdessük? Igyekszünk arra, hogy mások is bejussanak a mennyországba? Vagy talán még mi is? Talán? Esetleg? Én buzítom a testvéreket arra, hogy tegyünk önvizsgálatot, és nézzük meg azt, hogy nekünk mire van szükségünk. Ha megtérésre térjük meg, ha pedig újulásra újuljunk meg, és aki úgy érzi, hogy a helyén van, azok merjünk kimozdulni a komfortzónából, és tegyünk egy lépést a mások felé, próbáljuk megmenteni őket. Az Úr ad kegyelmet ebben minden nap, én hiszem is vallom ezt. Amen.
címet adtak ennek a szakasznak, hogy az Úr megszégyenítő bőkezűsége. Megszégyenítő bőkezűsége. Kit szégyenít meg az Úr ezzel a bőkezűséggel? Kinek szól ez az üzenet? Az akkori ott lévők közül melyik csoportot tanította Jézus ezáltal? Kinek történt ez a csoda? Kiért történt ez a csoda? Azt látjuk, hogy ott van maga Jézus, a Mester, aztán ott vannak a tanítványok, és ott van a tömeg. Kiért történt a csoda? A tanítványokért, vagy a tömegért? Hát elsősorban talán a tanítvány, a tömegért, de tanítványokért is majd fogjuk látni. Meg hadd mondjam azt, hogy mi érettünk is, mert a mi tanulságunkra írattak meg, és lemérhetjük a mi életünket, és ha végén mi magunk is megszégyenülünk, az Úr szentségében tekintve, vagy az ő bőkezűségét látva, és megtérünk, és megváltozik a mi életünk, akkor áldassék ezért az Úr neve. Szeretnék erről a három csoportról beszélni, vagy a tömegről, a tanítványok magatartásáról, hogyan fejlődtek, mit végzett az Úr a tanítványok életében, és lássuk Jézusnak a magatartását. A tömegről, hogy pontosan mennyien voltak, azt nem tudjuk. Mind a négy evangélista leírja, és az, hogy 5000 férfi volt, ebben mind egyetértés van, meg van, hogy hozzáteszik azt is, hogy még gyermekek és asszonyok is voltak. Hogy mennyien lehettek egészen pontosan, azt nem lehet tudni, pedig hát meg lehetett volna számolni. Ha 100 csoport ül ott, akkor hányan lehettek? Akkor 5000. Ha 200 csoport ül, akkor 10000-en, vagy akár annál többen. Tehát 50-esével voltak leülve, és így meg lehetett volna számolni őket. Mit tudunk elmondani ezekről az emberekről, a tömegről? Hát nem sok szépet, nem sok jót. Az, hogy keresik az Urat, az jó dolog. És ha ma is valaki úgy alkalmattán keresi Jézust, az jó dolog. De a többi evangéliumból kitűnik az, hogy tapintatlanak voltak, önzők voltak ezek az emberek. Márk evangélium a 6. részében olvasunk körülményekről. Jézus egy nagyon szomorú hír után van és emészti magában, Keresztelő Jánosnak a fejét veszi. Aztán másik evangéliumban olvasjuk, hogy Heródes azt gondolja, hogy feltámad Keresztelő János, és Jézusban őt látja. Olvasom a Márk evangélium a 6. rész 31. versét, ezt mondja Jézus. Gyertek el csupán ti magatok valamely puszta helyre, és pihenjetek meg egy kevéssé, mert sokan valának a járókelők, és még evés sem volt alkalmas idejük. 32. vers is, elmenjenek a hajón egy puszta helyre, csupán ő maguk. Jézusnak volt egy ilyen vágya, hogy hát egyedül legyen. Pihenésre vágyott ő maga is, és a tanítványoknak is szüksége volt pihenésre, és hát enni szerettek volna, éppen enni szerettek volna. Nem volt idő még enni sem. Igaz, hogy még ott nem olvasunk, hogy lett volna bármilyen ennivalójuk a tanítványunknak, meg Jézusnak, de szeretett volna elvonulni. A Lukács evangéliumában olvasuk azt is, hogy a Becséda nevű városának puszta helyére ment, és pihenni akart. Tehát nem volt neki nyugta, nem pihenhetett és nem étkezhetett, mert úgy olvasuk, hogy jönnek az emberek. Hogy mennyi őrzőség van ebben, nem tudom. És ha valaki jön Jézushoz alkalmatlan időben, ugye nem olyan bosszantó ez számunkra, hisz
Jézushoz alkalmas és alkalmatlan időben lehet jönni, és ez evangélium számunkra. Hozzák bajaikat, hozzák betegségüket, éhségüket, éhesek ők, nem csak kenyérrel, arra is, majd mentek később, és János evangéliumában olvasjuk, hogy Jézus meg is fedd őket, és azt mondja, hogy ettetek a kenyerekből is jöztök, tehát újból még ingyen kenyérre volna szükségük, szeretik a potyát, de voltak betegek is, és hozták bajaikat, hozták nyomorúságukat, és meggyógyultak. Szeretik a szép szót, a jó tanításokat, a bölcs beszédeket, és ez nem olyan nagyon nagy baj. És miután jól laknak, ha bár itt nem is olvastuk az igéből, ez a tömeg Jézust királynak akarja, szívesen királynak koronázná. De nem olyan fajta királynak, mint emlékezzünk a királyválasztás idején, amikor Sámuel próféta úgy eléjük tárja, hogy mit is jelent a királyt választanak, akkor ő uralkodni fog felettetek. Elveszi jószágaitokat, elveszi fiaitokat, hadba viszi. Ha királyt választunk, akkor hát, szolgálatba dugjátok a nyakatokat. Na ezek az emberek nem úgy akarják Jézus királynak, hogy szolgáljanak néki, és nem is azért jönnek Jézushoz, mert ők önmagukat adják, hanem adják nyomorúságukat, adják bajukat, valamilyen szinten lehet azt mondani, hogy önző módon jönnek. És nem azért akarják királynak, hogy legyen, akit szolgáljanak, hanem azért, hogy legyen olyan királyuk, aki szolgál feléjük. Hát nem jó lenne olyan király, aki orvos is egyben, aki a világ minden kincsénél többet ér, mert akkora gazdagsága van, szinte semmiből bőségesen ellátni 5000-10000 embert, hát ilyen királyra kellene, aki szépen tud beszélni, jó a megjelenése, jó a tanítása, aki segít a bajba jutottakon, van idő mindig az emberekre, és még a saját kényelmét is feladja, csak azért, hogy szolgáljon mások felé, mert ilyen szolgakirályra vágytak volna. Aztán ott van a tanítványi sereg. Hadd mondja mindjárt az elején, hogy a tanítvány több, mint tömeg. Ha valaki Jézus tanítványa, az több, mint tömeg. A tömeg csak alkalomattán, ha úgy adódik, akkor Jézus mellé áll, akkor hallgatja, vagy éppen jön bajával, nem így a tanítvány. Jézus tanítványai addig, ameddig Jézus el nem ment volna ebből a földi évből, mindig vele voltak. Esőben, viharban, tengeren és szárazon, amerre ment Jézus, arra mentek a tanítványok is. Egészen közelről láthatják Jézust, hallhatják az ő tanítását, és az ő útmutatását, vagy éppen útba igazítását is. A tanítványok már egy ideje ott vannak a mester mellett, sokkal több ideje, mint akik éppen vannak a pusztánál. Ők Jézussal vannak a mennyegzőn is, ha Jézus mennyegzőbe megy, Jézussal vannak olykor éjszakán is, ha imádkozni kell, vagy ha más területek, vagy éppen Júdeába megy a mester, akkor a tanítványok is követik őt. Hogy kiért történt, vagy kikért történt ez a csoda, hát én azt mondom, hogy talán inkább a tanítványokért és a mai tanítványokért, hisz a János evangéliumában olvasunk arról, hogy Jézus ezzel a csodával, azzal, hogy ő kért valamit, igazán megpróbálta őket. No, de előtte szeretném elmondani azt, hogy olvashatunk három szintről, vagy észrevehetünk három szintet, hogy mennyire jó tanítvány valaki, és hogy hogyan oldják meg a problémát Jézus tanítványai, ennek három szintjével foglalkozunk, és hiszem azt, hogy az Úr azt szeretné, hogy hát leginkább a harmadik szint felé közeledjen a mi életünk. Ott van egy probléma. Ugye ők éhesek, fáradtak, kénytelenek végighallgatni az egész napot, látni azt, már unottan nézik a csodákat is,
és jelentkezik egy újabb probléma, hogy kint vannak a pusztában, és alkonyunk. Megy le arra. Ezek az emberek is éhesek, a tanítványok is éhesek, hisz azért mentek oda, hogy pihenjenek, meg legyen ideig enni. És hát jön az este. Mi lesz éjszaka? Távol a falvaktól, távol településtől, és étlenül mi lesz ennyi emberrel? Többnyire férfiak, talán több férfi van. Kibírják. De vannak gyerekek és asszonyok is. Mi lesz ezekkel is? Felvetik a problémát a mesternek, de nem úgy, hogy mester, itt van egy probléma, már elég hosszan tanítottál, sok jót tettél, valahogy oldjuk meg, valamit tenni kellene, hanem szemtelen módon, talán megszégyenítő módon utasítják a mestert. Mintha legalábbis ők lennének azok, akik tudják, hogy mit kell tenni, és oda mennek az úrhoz, és azt mondják, bocsásd el a sokasságot, hogy elmenjél a körülbelül falvakba, majorokba, megszálljanak, és eledelt találjanak. Bocsásd el a sokasságot. Tehát van egy probléma, van egy nehézség, amit korábban vázoltam, és a megoldási javaslat az, hogy menjenek el, oldják meg ezek az emberek, külön-külön mindegyik a maga problémája. Tehát van egy helyzet, van egy nehézség, és a tanítványnak ez a probléma megoldása, hogy mindenki vigye a maga terhét, mindenki oldja meg a maga problémáját, mindenki boldoguljon úgy, ahogy tud, ötlettel, javaslattal is lehet esetleg jönni, hogy na ez volna a megoldás. Hát a Jézus tanítványunk ez egy elég alacsony szintje, az már jó, ha mi az úr mai tanítványunk észreveszünk, hogy valami probléma van, valamit tenni kell, valamit lépni kell, és nem halogatjuk azt tovább, hanem valamit teszünk ennek érdekében. És tanácsolunk valakit, old meg a problémát. Így old meg a problémára. De Jézus azt szeretné, hogy egy magasabb szintre emelkedjünk, és ezért jön a felszólítással Jézus, és azt mondja néki, hogy adjatok ti néki, 13. versben olvasok, adjatok néki ti enni. A János evangéliumában olvassuk ezt a szakaszt, a 6. rész, 5. és 6. versét, és ez kicsit másképpen van, és többet mond számunkra. Mikor látta Jézus a sokasságot, azt mondta Filipnek, honnan vegyünk kenyeret, hogy ehessenek ezen? Ez pedig azért mondta, hogy próbára tegye őt, mert ő maga tudta, mit akar cselekedni. Tehát Jézus tudta, hogy mi fog történni, és ezért provokálja a tanítványokat, éppen Filipet, és azt mondja, hogy honnan vegyünk kenyeret, adjál valamilyen megoldási javaslatot, valamit tegyünk. Ne mindenki oldja meg a saját nehézségét, mi oldjuk meg, hogyan oldjuk meg. És hát ez a következő szint, amikor mi emberileg keressük a megoldásokat. Hát Filip szám, talán tudja, mennyi van a kasszában. Azt mondja, hogy van 200 dénár. Az kb. 8 havi fizetés. Ha egy napszám, hogy 50 lej, van több is, van kevesebb is, tehát az azt jelenti, hogy kb. 10.000 lej. Talán a kasszájukban éppen 10.000 lej volt. Majd átszámol, hogy nagyjából. Akkor azt mondja, hogy van itt 10.000 lejünk, de mi ez ennyi embernek, meg honnan vásároljunk, ha 5000-en voltak, akkor mindegyiknek jut 2 lej. 2 lej már lehet valamit vásárolni, nem sok, de 2 lejér már lehet. Egy kis vekkit vagy valami, adjunk az embereknek. Ha 10000-en voltak, akkor mindenkinek egy-egy lej, egy nagyobb kifli, az is több, mint a semmi. No, de hol van itt a pékség? Hol van itt az ABC? Kint vagyunk a puszta helyen. Próbál megoldási javaslatot keresni, de nem talál.
Aztán majd jön András is, Péternek a testvére, és azt mondja, hogy hát a kenyeret kell venni, János evangéliumában az öt kenyérnél még oda tesz, hogy árpa kenyeret, a szegény népnek egyszerű eredele, az öt árpa kenyér. Van itt öt árpa kenyér, és két halacska, valószínűleg szárított, sózott hal volt egy gyermeknél, és mondja ő is, hogy de mi az, mi ez ennyi ember, ekkora a tömeg? Hát ugye erre a kérdésre, az utolsó kérdés, hogy mi ez ennyinek, azt mondhatnunk, hogy ha András kezében marad, semmi. Ha a gyermek Talisznyájában marad, semmi. De van más megoldás is. Jézus tehát mindezt azért adta, és ezt a következő lépcsőt, tanítványi lépcsőt, hogy gondolkozzanak és keressenek megoldást. Nekünk is az Úr ezt szeretné, és erre akar nevelni. Látunk egy helyzetet, látunk egy szükséget, lehet, hogy nem 5000 ember éhes, csak egy család éhes. És mit teszünk mi? Ha úgy teszünk, mint a pap és a lévit, aki elkerüli a bajba jutottat, az összevehetet, akkor nagyon rossz szinten vagyunk. Akkor nem vagyunk Jézus tanítványai. Egy ilyen esetről hallottam, hogy egy édesanyja megbetegedett, és előre láthatóan hosszú ideig kórházba került, és hát az édesapa négy fiával maradt a családban. Sem az édesapa, sem a fiúk nem tudtak főzni. Nem tudtak sütni. És még a vasalót sem fogták soha a kezükbe. És hát tudtam, hogy hetekig hiányozni fog az édesanya, és volt olyan időzelben tanítvány, aki azt mondta, hogy kedves, és megszólított az apukát, tudod, nem véletlenül történt mindez, nem értékeltétek ti kellőképpen az édesanyának, vagy a feleségednek a szolgálatát, nem baj az, ha megtanultok ti is főzni, meg sütni, meg vasalni is. Ez többek között azért van, és vegyél egy füzetet, valamit, vagy hívd fel a feleségedet, közben tartod a kapcsolatot vele, és ő majd megmondja, hogy hogy kell főzni egyik vagy másik ételt. Nagyon jó tanáccsal jött. És volt, aki más tanácsolt, de hasonlott, hogy az adott helyzetben oldják meg a problémát saját maguk. És hát oldották, ahogy tudták, csak hát nem volt ez igazán jó. És a harmadik reggel az történt, hogy amikor ment volna korán a férfi a munkába, akkor ott talált az ajtóban két fazék tele ételt. Első fogás, második fogás. Tehát nagyon megörült, mert valaki nem csak tanácsot adott néki, hanem egy megoldást is, és ott volt a fazékban, hát két napra kitűnő ételt volt. Aztán majd következő, tehát két nappal később megint ott volt két fazék, egy kis levél is, és elmondta, hogy ki ő, tehát volt egy nagyon rövid kis levél, és azt mondta, hogy minden második nap tudok két ilyen fazék ételt hozni, kérlek, hogy a kiüresített fazakat, azokat tedd mindig a helyére, és mert annyi fazakon nincs, hogy minden második két-két fazékkal itt hagyunk, és hát ez volt a segítsége. Értjük a különbséget. Lehet úgy is, mint tanítvány segíteni másikat, hogy jókat tanácsolunk, bajban vagy, szükségben vagy, tedd ezt, vagy amaszt, és megoldódik a problémát. Oldja meg ki, mindenik a maga terhét hordozza. Vagy lehet úgy is, hogy adok én néki enni, vagy adok én abból, amin van. Persze előfordul az, hogy nem tudunk mi emberileg megoldást találni. Vannak olyan terhek, és én is tudok olyan terhet, míg készültem, mindig eszembe volt olyan család, akinek olyan terhe van, amit én nem tudok megoldani. És tudom azt is, hogy az én feladatom nem csak az, hogy tanácsoljam. És nem csak az, hogy megkérdezzem, hogy na, hogy bírod a terhedet? Ez is jó. Ha megkérdezzük, hogy hogy bírod a terhedet? Mennyire nehéz ez a teher? Nagyon jó. De ennél többet kell, hogy tegyél.
Jézus azért kérdezte meg Filipptől, hogy honnan adunk ezeknek kenyeret, hogy próbára tegyen. A pusztai fogság, vagy a pusztai vándorlásnál is ugyanazt olvassuk, hogy azért vezette az Ura pusztába, hogy próbára tegye őket. És szívüknek indulatát maga az Úr is lássa. Olykor enged a Jóisten ilyenfajta próbát a tanítványok életére is, hogy megvizsgáljon bennünket. Tegnap előtt hallottam egy bizonyságtevésben, valaki azt mondta, hogy kérdezte a pásztorától, Isten tiszteletnek a végén, hogy tudja, hogy ki a leghíresebb ige hirdető, a legeredményesebb ige hirdető, legalábbis számomra? Hát, azt mondja, nem tudom. De a világon a legjobb ige hirdető nekem. Nem tudom, hát. Viszont én már hallgattam Billy Graham testvért mondta, de nem ő. Luis Palaut is hallottam, de nem ő, és még mondott egy néhány más magyar ige hirdető, de nem ő. Hát nem tudom. Mondja, a legnagyobb ige hirdető betegség, mondta ő. Annyi prédikációt hallgattam, jobbat meg jobbat, de az Úr engedett egy ilyen nyomorúságot, betegséget, és ez összetört, és meg tudtam térni. Tanítványságnak egy harmadik lépés a problémás megoldások területén, tehát azt tanácsolni, hogy mindenki oldja meg magának, vagy segíteni és az emberi erőnkből esetleg mindent megtenni, vagy van egy harmadik, amire jó lenne eljutni, hogy az, amink van az adott helyzetre, szituációra, az oda tenni az Úr kezébe, úgy azt az 5 árpa kenyeret és 2 halat, amit kaptunk, mert a gyermek vitte, itt van, amit nem kaptál volna, mondhatta volna az Úr Andrásnak is. Adjuk az Úr kezébe, és várjuk az Úr utasításait. Várjuk az Úr utasításait. És hitbeli lépéseket kell tenni. Milyen hitbeli lépéseket kellett ott az 5000 ember megvendégelése kapcsán tenni? Hát úgy olvasjuk az igében, hogy voltak ott 5000, és azt mondta Jézus a tanítványoknak, ültessétek le őket csoportokba 50-ével. Tehát a helyzet az, hogy közben estevedik, van 5 kis árpa kenyér, 1 centi vastagság, 20 centi átmérő, lapos, valami ilyesmit képzeljünk, és van hát 2 kis szardinia, nem túl hosszú, nem biztos, hogy nagyobb hal, meg van szárítva, és ott van 5000-10000 ember, és azt odaadták az Úr kezébe. És Jézus azt mondja, hogy ültessétek le ezeket az embereket. Hát nekünk is szóltak Félej felé, hogy menjünk, üljünk le, abból tudtuk, hogy nem állófogadás lesz. Van úgy, amikor hoznak tárcán szendvicset, és azt állva el tudjuk fogyasztani. Tehát le kell ülni. És ebédelni fogunk. Mondani az embereknek, hogy ebédhez tessenek lejutni. De a tanítványok se tudnak többet, hogy mit fognak adni nekik, azt nem tudjuk. És még egy lehetetlen kérése volt Jézusnak. Azt mondta, hogy 50-esével. Korgógyomrú emberek, fáradt emberek, hogy számolják. Itt csak 49, ott 53, nem? 50, pontosan 50-esével. Még talán egy vonalat is húztak, így sorban, 50-esével üljenek le. Hát szinte lehetetlen. Ha ezt mondta az Úr, akkor ezt kellett tenni. Hitbeli lépést kellett tenni. Még sehol semmi, de le kell ültetni az embereket, ki kell számolni, 50-en legyenek egy-egy csoportba, és majd azután várni, hogy mi történik. És Jézus felemeli a tekintetét. Megállja, talán egy szokásos formulával imádkozott, hálát adott, hogy az Úr a földből kenyeret adott, és majd elkezdte osztani a tanítványoknak. Talán így képzelem el, hogy azt mondta, hogy na fogják a kezeteket, és akkor tartották, és a tanítványok veszik, és akkor egyik 50-nek visznek, másik innen mindegyik kapjon valamennyit, az 50-es csoportok, tehát újból és újból addig járnak a kenyérrel és a hallal, míg bőségesen gyúr mindenkinek. Mi ez a harmadik szintje a probléma megoldásnak, a hitnek a lépései? Ez a fajta közvetítői szolgálat.
Jézus és a tömeg között. Ezért mondtam azt, hogy a tanítvány több, mint a tömeg. A tömeg lehet, hogy szereti az Urat, alkalmattán jön, meghallgatja, jön néha önző módon, éhével, éhségeivel, sokféle éhségeivel, de a tanítvány több. Ő ott van a mester és a tömeg között, és közvetít. Beszélget az Úrral, megtanul hitbeli lépéseket, és a mestertől veszi át az ételt, és adja oda a tömegnek. Túl lenne, hogy most megvizsgáljuk magunkat, hogy igazán hol vagyunk mi? Kik vagyunk mi? Fogyasztók csupán, akik élvezik az Úr házának javait, a mennyék kenyeret, az ígét, az üzenetet, a jókat, vagy tanítványok is, akik meglátjuk, hogy egyik vagy másik szükséget szenved, vagy sokan szükséget szenvednek, megtanuljuk azt, hogy felelősek vagyunk más ígéért, nekem tennem kell valamit, és a legjobb az, ha amin van, azt odaadom az Úr kezébe, és várom az Úr utasítását. Az Isten utasítása szerint teszek, akkor jó tanítvány leszek, és jó közvetítő leszek. És Jézustól is tanuljunk. Megszégyenítően bőkező, ez volt a cím. Ha alaposan megnézzük, akkor azt látjuk, hogy csoda előtt Jézus éppen imádkozik, meg keresi az imádkozás lehetőségét. És az 5000 ember megvendégelése után szintén imádsággal tölti az éjszakát. Tehát minden munkája előtt imádkozik, és munkája után szinte ebből telik ki az élete, imádság, munka, szolgálat mások felé. Jézusnak szüksége volt, hogy az Atya erőterében legyen, az Atyával mindent megbeszéljen. Így volt ereje ahhoz, amit majd később itt olvasunk, hogy ő kereste az egyedül létet, a csendességet, a pihenést, és olvasjuk a 11. versben, jön a sokaság, és a meglepő, és ez számomra megszégyenítő, nem csak az, hogy sok ennivalót adott, és örömmel fogadta őket. Legszívesebben egy kuhágyat látott volna, vagy keresett volna. Jönnek alkalmatlan időben, alkalmatlan helyzetben emberek. Jézus örömmel fogadja őket. Honnan ez az erő? És nem csak úgy végzi a feladatát, hogy tessék, lássék valamilyen megoldást, meg nehogy megóroljanak rám, meg aztán ki tudja, mit mondanak majd rólam, hogy nem szeretem az embereket. Nem. Hanem teljes erőbedobással, minden igyekezetével, nem fél megoldásokkal, hanem az Atya erőterében fogadja és segít. Azt adja, amire szükségük van az embereknek. Aztán olvasunk arról is, hogy Uram, a szituációknak, a helyzeteknek, a problémáknak, amikor jönnek a tanítványok és utasítják, mintha ők lennének a mester, hogy menj és küld el őket, bocsásd el a sokaságot. Jézus nem mond semmi gurombát, és nem mondja, hogy álljon meg a menetet, ki a mester, ki kit kell utasítson, hanem szépen átveszi az utasítást. És Uram ezeknek a helyzetekben nem háborodik fel tanítványok ötletét, hanem leülteti még az embereket is. 100 csoportra, 200 csoportra, és osztja a kenyeret és a halakat. Végül, amit szeretnénk még Jézusnál megemlíteni, hogy arra is kéri, hogy gyűjtsék össze az ennivalót. Úgy olvastuk az igében, ettek és megelégettek, tehát nem keveset, hanem mindenki jó sokat evett, amely csak belé fért, vagy amely jól esett neki, és felszedik a darabok, amik maradtak 12 kosárral. Megszégyenítő bőkezűség. 12 tele kosárral. Az eredetiben a kofinus szó van,
a görögben, és az azt jelenti, hogy koffer, olyan katonai nagy táska. Tehát nem is kicsi kis karos kosára kell gondolni, hanem egy olyan jó nagy katonai kofferre, amit rendszerint két ember vitt abban az időben. Tehát annyit, hogy olyan nagy koffert, 12 nagy koffert meg lehetett tölteni. Miért pont 12-t? Talán az egyik válasz az, hogy tanítványok értsenek belőle. 12 tanítvány van. Gondolkozzanak, mit mondtak egy órában, kettővel korábban? Mester, oldják meg az emberek a problémáikat. Adjunk nekik valami ötletet, tanácsot. Menjenek, oldják meg. És aztán volt emberi kísérletük is. És mennyire megszégyenik az, mennyire nevetséges. Hát nem megoldás az, amit ők tudtak volna adni. A Jézus megoldása megszégyenítő. Azzal kezdtük, hogy Jézus szeretett volna egyedül lenni a tanítványokkal, nem volt idők még enni sem. Nem tudom, hogy mi hordták a kenyereket meg a halakat ettek a tanítványok, meg hogy mennyi idő lett azután, hogy azzal a 12 kosárral egyenek, most legyen a tanítványoknak is bőven, az Ura adott tanítványoknak is, ad nekünk is bőségesen. Mi úgy érezzük, hogy kevés van nekünk. Nem tudjuk a magunk terhét sem hordozni. Jó lenne, ha valaki más adna nékünk ennivalót. Valaki más foglalkozna velünk. Úgy érezzük, hogy magunkra maradunk. Nagy népen gyülekezet nem kérdezik meg, hogy mi a baj. Még talán szintén sem. Sokszor siránkozó emberekkel is lehet találkozni, hogy nem ez az igazi testvérű közösség. Hát ha Krisztus tanítványai vagyunk, akkor valami több kellene történjen. Testvéreim, tanuljunk ebből a történetből. Vállaljuk át mi másoknak a segítségét. És ha erőket meghaladó, és legtöbbször ez így van, akkor amint van, azt tegyük oda az Úr kezével. És mondjuk azt, Uram, itt vagyok, mi a következő lépés? Várom az utasításodat. És higgyük el, hogy megtapasztaljuk, hogy jó így közvetítőnek lenni, mert nagy kíváncsiság, tanítvány közelül ismeri a Mester, közelül ismerjük az Urat, és adunk annak, aki még a tömeghez tartozik. Aztán még milyen jó lenne, hogyha ilyenfajta feladatot is tudnánk vállalni, hogy az, aki ma még a tömegben van, ma még lehet, hogy csak rendszeres, vagy valamilyen rendszeres hallgatója az igének, fogyasztója az igének, megszólítanunk és azt mondanunk, hogy te is lehetnél az Úr tanítványa. Te is tudnál bizonyságot tenni. Nincs semmit, amit másnak adhatnál. És megkérdezi olykor a tanítványoktól, hogy van-e valami ennivalótok. És megkérdezi ma a tömegtől, a gyülekezettől is, senkit nem szeretnék bántani azzal, hogy tömeghez tartozik. De mégis valaki szíve mélyén elismeri, hogy még csak a tömeg, mert jön olykor önző módon bajaival, csak kérésével jön az Úr elé. Milyen jó lenne, ha ma eldönteni, és azt mondjuk, Uram, megszégyenít a te szereteted. Lehet, hogy már rám kellene unjál, és el kellene dobjál. És te örömmel fogadsz. Ahányszor jövök, minden nyomorúságommal örömmel fogadsz. Nem értem. Sokszor éhes vagyok, és te annyit tudsz adni, amit el sem gondolok, Uram, megír a te tanítványodnak lenni. Még közelebbről szeretnélek ismerni. És ha valamilyen lelki szinten vagyunk, mint tanítvány, és feljébb szeretnünk kerülni, tanuljunk, mert nem csak azokért, azért az 5-10 ezer emberért történt a csoda, hanem mi érettünk, te éretted és én érettem.